Varga Livius vagyok. Zenélek, pecázok, tabletezek, és a Timehop alkalmazásnak köszönhetően függő lettem. Időgyűrű függő. Mióta a tabletemre letöltöttem az időutazás alkalmazást, képtelen vagyok otthon maradni. Szeretném alaposabban megismerni a természetet, és már csak egy rövid időre is részévé válni. Ahhoz, hogy ez az alkalmazás működjön, ki kell menni a terepre. Ezúttal irány északnyugat, egészen pontosan a Fertő-tó. Fertő. A neve alapján nem túl biztató hely. Persze ez a szó itt nem a betegségekre utal, hanem csak mocsaras, sáros helyet jelent. Mázli, hogy ide értem napnyugta előtt. Majd meglátjuk, milyen lesz sötétben. Három napra készültem, zsebemben a vízimentők telefonszámával. Van egy kis berek, ahol ki lehet kötni majd. Civilizáció ott sincs. Örök társam és segítőm, a szuper tabletta, amellyel most navigálok. Virtuál térképen látom magamat. Az lenne a legjobb, ha megláthatnám ezt a területet nappal, holnap után, tegnap előtt, 100 év múlva, 1000 évvel ezelőtt. Végül is csak egy gombnyomás, de most maradok a jelenben. Nem sokára elérem a nádas berkes részt, ahol Hanyis Tók is élt. Hanyis Tók, a lápi ember, aki nem tud róla még eleget, annak majd mesélek kicsit később, de most navigare, necesse, ezt figyeld! A hajó megakadt, nem akar tovább menni, szerintem felült valami nádra. Na már meg is zavartam valamit a nádban. Már kiértem egy szélesebb részre, és azt érzem, hogy mára ennyi talán elég is volt a szűkösködésből. Szerintem állat adja ki. Nem sokára körülnézünk, hol sikerült kikötnem tegnap éjjel. Mintha madárhangokat is hallanék. Van itt minden. A halássas felriasztott mindenkit. Engem is beleértve. Nektek mutatom meg. Innen jön a hang. Hallok fácánt.
vadludakat. Ugrott egy keszekszerű valami. Nem sokára eszünk is. Szóval itt ébredtem. Fertőtó. Első nap. És ott egy nádi poszáta. Amerre nézek, mindenütt nádas. És persze víz. Rengeteg víz. Vajon honnan került ide ennyi víz? Nem sokára kinyomozom. A mai program. Búvárkodás, madárles, és egy kis időugrás. Time hop. Ismerős vidék. Hát persze, a nagy jégmező. Arra felé tartok, ahol a nagy hegyek húzódnak. Valami azt súgja, hogy ott forró, akarom mondani, fagyos nyomra lelek. Az egész valahol itt, a hegygerinc közelében kezdődhetett. Rengeteg hó és jég gyűlt össze. Aztán az éghajlat enyhébb lett, a gleccserek pedig egyre kisebbek. Azaz elkezdtek olvadni. Ahogy a gleccser visszahúzódik, a helyén kisebb-nagyobb mélyedések maradnak vissza. Ezekben az olvadékvizek összegyűlnek. Kristálytiszta vízű tavak, tengerszemek jönnek létre. A víz csak ugyan kristálytiszta, és lakatlannak látszik. De valami, mintha lenne itt. Noszat, az élet első jele. Az olvadékvíz aztán tovább folyik, egy-egy cseppjét csak a mohák képesek megállítani. Ott mintha mozogna valami. Ahogy elnézem, az alpesi gőtepár épp nászra készül. Ez az apró kétéltű csak az ivarérettség elérése után 2-3 éves korában tér vissza a vízbe. Felöltözöm munkára. Egyszer mindenkorra értse meg mindenki, hogy egyedül vagyok. És van még egy kamera. Ott fent. Oh yeah. Abajgassuk meg a halakat. Újra nádi poszátát láttam. De közben kopásom is van. Megfogtam a nádat. De az, hogy halat tegyek, ahhoz nem kell nagy hal. Ahhoz sok kis hal is elég. Halászok. Azt is szeretem. Jó volna, úgy tudnék halat fogni, mint Hanyistó. Kezével is tudott. Úszva is tudott. Csak hát ő nyersen ette. Rég volt, 18. század. Utoljára az oldalvíznél és a Gőték medencéjénél tartottunk. De vajon mi lesz a többi vízzel?
A nyomok sajnos nem a mennyországba, hanem a föld alá vezetnek. Itt is csepp, ott is csepp, rengeteg csepp. És szőrszálak. De hisz, ez egy lepke. Mégpedig egy vörös csipkés bagoly. Csak áttelelni húzódott a barlangba. Újabb cseppek. És egy láb. 2. Na ne. A végén pedig ott egy denevér. Ő is hibernálta magát. Vigyáznom kell, nehogy felzavarjam. Bocs, pajtás, indulok már is tovább. Elképesztő, hogy a cseppek mennyi gyönyörűség létrehozására képesek. Persze, ha van elegendő idejük rá. Több 100, 1000 év. Vagy még több. Egy tavacska. Még egy. Csepptavak. Vagy vízmosás. Kanyon? Nem lehet 100 éves sem, hisz most is formálódik. De hisz ez nem is kőből van. Ez a domb... Szóval guánóból áll. Denevér guánóból. Egy igazi guánóhegy. Ez nem egy, de nem is 2 denevér produkálta. Ott az egész kolónia. Lehetnek vagy 1000. És van itt még más is. Leginkább vattacukor foszlányokra emlékeztetnek. Na jó, azért nem kóstolom meg. Köszi. Szinte az egész dombot beborítják. Gombafonalak. Egy egész gombatelep. Valami megmozdult a gombafonalak között. Egy barlangi vakászka. Még egy. És még egy. Egy egész vakászka kolónia. Ők bontják le az összes barlangi szerves anyagot. Persze, ha bírnák az iramot a denevérekkel. Mintha száloptikát látnék. A fonalszálak végén szabályos zöld gömböcskék. Nem is akarom elhinni. Peték! A vakászkák petéi. Egy egész ázkagyár. Kőzeteken átszivárgó vizek, kristálytiszták. A barlangba érve kiválnak belőlük a felszínről szállított ásványok és baktériumok. Itt úszkál valami. Egy vakrák! Nem csak látását, hanem időérzékét is teljesen elveszítette. Ez utóbbin persze nem is csodálkozom, én is jártam már így. Miután a vízhőmérséklet állandó, a vakrák életritmusa napszakokhoz vagy évszakokhoz nem kötődik. Akkor szaporodik, amikor kedve van. Ezt a folyosót bizonyára nem csak cseppek vájták ki. Iszonyatos mennyiségű víznek kellett itt keresztül folynia. Itt az ideje, hogy madarakat lessünk és filmezzünk. El nem tudom mondani, mennyiféle madár van itt. Amennyit ismerek, valaha láttam, szorozva 4-jel. Ma volt egy kis napsütésem, de úgy látom, ennyi volt a szerencsém, mert már éled is a szél. Úgyhogy több elemmel is küzdenem kell. Az egyik elem a szél, a másik elem az eső, és úgy látom, a legfőbb elem pedig a nádas, maga a hanság.
Beakadtam az óriás hajommal. Mindig belakadok a bal oldalon a nádba. A nádba, amiből itt nincs kevés, a Fertőtó magyar szakaszán vagyok, melynek 4/5 nádas. Szigorúan védett nádas rész határán vagyok. Egy német csónakkal, egy francia sátorral, és egy szovjet elektromos motorral. Oda megyek, ahol kócsagot és gémeket látni. Csudavilág, vízivilág, madárvilág. De előtte még egy kis nyomozás. Vajon hová tűnik a barlangból az a rengeteg víz? Ha valami, akkor ez a víz aztán kristálytiszta. A kőzeteken átszivárgó olvadék és csapadékvizek hordalékuktól és oldott ásványaiktól megfosztva szűk nyiladékokon át bukkannak, néha természetes szökőkutak formájában préselődnek újból napvilágra. És így megszabadulva a sötétség világától, azon nyomban dobzódni kezd bennük az élet. Természetesen ezúttal sem egyszerű kívülállóként próbálom szemlélni a történéseket. A patak környéke valóságos terű-terű asztalkám egyeseknek. A hegyi billegetőnek és a barázda billegetőnek mindenképp. A vízirigónak azonban máshogy tálaltak. Vajon mi lehet a víz alatt, amiért ez a picike madár képes beugrálni a jéghideg vízbe? Egy tegzes. És már is viszi a zsákmányt a zuhatag alatt kialakított fészkébe. Ahol a vízesés eléri a patakot, a tiszta oxigéndús vízben csak úgy nyüzsög az élet. Tegzesek, férgek, apró rákok százai. Igazi éléskamra. És mindez csupán 2 szárnycsapásnyira a lakásától. Hát igen, élni tudni kell. Én is szenvedélyes pecás vagyok, de amit ez a madárka művel, utánozhatatlan. A lábai nem kifejezetten úszásra termettek. Ám a szárnyaival kiválóan evez. A vízirigó a párjával melegváltásban eteti 4-5 fiókáját. Szinte folyamatosan dolgoznak. Közben persze nekik is táplálkozniuk kell, hogy bírják energiával. Az éléskamrából a zsákmány az előkészítőbe kerül. A tegzes lárva lakócsövét eltávolítja, és a lárvát gondosan megpuhítja, mielőtt feltállalja a fiókáknak. Hát a madárlest kicsit később keresem meg, mert elerett az eső. De ez is gyönyörű. Itt ez is gyönyörű. Ebből se lesz ma halsütés, pedig a hal megvan. Mindegy, eszünk szalonnát. Jön az eső. Keményen.
Térjünk vissza inkább a rohanó kis patakomhoz. Ó, ezt már szeretem. Szép, nagy, lassan hömpölygő folyó. Hát, ha abban a kis patakban annyira tobzódott az élet, mi lehet ebben? Mindjárt megnézem. Nem tévedtem. Egy víz alatti fészek. Ikrák. Rengeteg ikra. És mozog bennük valami. Kezdenek kikelni az ivadékok. Milliónyi apró harcsa. Akkor viszont az apjuknak is a közelben kell lennie, hiszen ő őrizte eddig az ivadékokat. Megjött a fészek ura. Termetes egy darab. Lehet vagy 2 méter, és legalább 50 kiló. Szerencsére van vagy 20 kiló előnyöm, különben bajban lennék. És persze épp most nincs itt a pecabotom. Az élősködő ingolák láthatóan nem zavarják. Jól van, öreg, nem bántok én senkit. Jó? Csak nyugi. Csak nem egy viza. Egy valódi élő viza. A világ legnagyobb édesvízi hala. Ez az óriási tokhalféle csak ívni jár a folyóba. Életének nagy részét a tengerekben tölti. Ehhez a látványhoz csak ugyan időutazás kellett. A Kárpát-medencéből ugyanis már régen a Vaskapui duzzasztógát megépítése óta eltűnt. Ez a furcsa, leginkább korallhoz hasonlító képződmény a tiszavirág lárváinak telepe. 3 évet töltenek a víz alatt, legalább 20-szor vedlenek, majd az utolsó vedlésük már a felszínen történik. Előbújnak a szárnyas rovarok, és megindul a rajzás. Röpke 3 óra alatt lezajlik az egész felnőtt életük. Párzanak, lerakják a petéket, majd elpusztulnak. A petékből kikelnek a lárvák, és elkezdődhet újabb 3 nyugodt év. Ez az én kis madárleső öblöm. Ide várom délután a kócsagot és a gémet. Innen 4 felől elkerülhetem a lápi rémet. Ez a vers nem mímet, és csak egy cseppet rímet. A madárles csak egyféleképpen jó. Teljes csendben. Lehet, hogy megint eső lesz. Behúzódom eső elől. De közben madarak is jönnek, úgyhogy megnézzük őket. Itt vannak.
Mondtam, hogy érdemes egy kicsit várni. A kanalas gémek biztosra mennek. I love this game. A nagy kócsag talán a legszebb vízimadár. Nem véletlenül lett a hazai természetvédelem címerállata, és került az 5 forintosra. Ne vesszetek össze, srácok. Jut mindenkinek. A villám, a szél, és mindenütt a víz. Alattam, fölöttem, körülöttem, engem is ver a víz. De milyen volt ez itt a jégkorszakban? Meg is nézzük. Time. Ismerek egy pecás mondást. Kis víz, kis hal. Nagy víz, nagy hal. Ez pedig rettenetesen nagy víz.